Mert általában, amikor tényleg egy megrendelő komoly, akkor, és talál egy alvállalkozót, akkor mi a folyamat? A folyamat az, hogy egy belső vezetőt általában vagy a termelésből, vagy a menedzsmentből kiválaszt egy vezetőt, súlyos 10-20 ezres óradíjjal, és ráállítja, hogy nézzél meg mindent erről a cégről. Hát annak a vezetőnek nem ez a szakmája. Hát mit csinál? Elkezd az interneten keresgélni, stb. Nagyon sok értékes órát belefektet, és kialakul neki egy nézőpontja, hogy adott esetben ez jó lehet ez a cég, vagy nem. Mi a következő lépés? Attól függ, hogy a megrendelő számára mi a fontos, kivonul HR-rel, minőségirányítással, logisztikával, stb. És megbeszélnek egy találkozót. Oda vonulnak, visszavonulnak, kilométerek, órák, felkészülések. Hát azt hiszem mindenkinek pörög a dollárjel már a szeme előtt. Ezek, ha megnézzük minden olyan vezetőt, aki tényleg felkészül egy ilyen találkozásra, ráteszi az idejét is arra, hogy ott legyen, majd utána azt mondja, hogy nekem ezért vagy azért nem tetszik, akkor ezek nagyon fölöslegesen kidobott pénzek, és mindezután még el is maradt a saját munkájával. Márpedig a magyar KKV-knál ebből van a legkevesebb időből. Mi ezt vállaljuk föl, hogy ilyen auditnál ők dolgozzanak, fogalmazzák meg, azt, hogy tényleg milyen terület az, amire kicsit fókuszáljunk erősebben, és mi megnézzük, és gyakorlatilag a töredék áráért adunk egy jegyzőkönyvet, és gyakorlatilag szép fehér asztalnál el tudja dönteni a megrendelő, hogy belefektet-e több pénzt és több energiát ebbe a együttműködési lehetőségben. Nem kevés költséget takarít meg, és nem kevés időt takarít meg. Nagyon sok időt, és nagyon sok pénzt takarít meg, én úgy gondolom.